Na, ez a csalás, ami itt van, ez mind 50 forint. Vigyél haza. Ez a mohónak a műve. Itt végig tele van, ez mindaz. Gyakorlatilag. Vigyél vissza, 50 forint. Egy ekkora nagy átbaszás és egy pénznyel lenyúlás az egész. Tessék, ez össze van nyomva. Itt ez mindaz. Gyakorlatilag. Vigyél vissza, 50 forint. Itt is egy ekkora nagy átbaszás az egész. Ez egy pénzlenyúlás. Tessék, ez a mohónak a mocsok műve, valaki ide baszta ki. Gratulálok. Tessék. Ez a mohónak a műve. Gratulálok. Ezen is rajta van. Na hát kb. Ennyi az egész. 116-os konténer. Győr, Biszinger sétány utca. Gratulálok mindenkinek. Itt van 116-os konténer, és halomban áll. És mit látnak szemeim? Mohó. Valaki jól megszedte magát pénzzel, de egy ekkora nagy átbaszás az egész, hogy az valami borzalom. Itt van nem csalás, nem állítás. Itt lepleződött le az, hogy ez az egész rendszer rohadtul nem a újrahasznosításról szól. Szóval hát erről ennyit.